Csaknem 1 millió forint volt abban a pénztárcában, amit ellopott egy férfi Tatabányán. Beteg kisfia műtétjére vette le bankszámlájáról egy fiatal anya, majd bement egy boltba vásárolni, és otthon vette észre, hogy eltűnt a pénztárca. Azt mondta híradónknak, hogy a bolt biztonsági kamerájának felvételén látszik, ahogy a férfi vásárol az ő pénzéből. A rendőrség lopás miatt nyomoz, de a férfit még keresik. Egy 60 év körüli férfi fekete csíkos pólóban és fekete nadrágban. A fotókat a bolt biztonsági kamerája rögzítette. A gyanú szerint ellopott egy pénztárcát, benne csaknem 1 millió forinttal. Vásárolt belőle a boltban, majd eltűnt. A tárca egy fiatal nőé volt. A pénzt beteg kisfia műtétjére szánta. Az anya azt kérte, arcát nem mutassuk. Jöttem a kórházból, mert a gyermekem leleteit megnézte egy másik orvos, hogy csütörtökön mehessen műtétre, és hogy biztos rendben legyen, majd a kisfiam felhívott, hogy vegyek neki egy chipset. Bementem az Eurós boltban, megvásároltam, hazamentem, és észleltem, hogy nincs nálam a pénztárca. A 8 éves kisfiú egyik lábát a napokban műtötték, az inszalagokat kellett hosszabbítani. A másik lábára is műtét vár, a pénzből ezt akarták fedezni a szülők. 840 000 forint volt benne, 240 000 forint készpénz és 1900 euró. Ez arra kellett, hogy tulajdonképpen biztosítjuk neki a műtéti ellátásokat, a visszajárást és minden egyéb olyan dolgot, hogy utána kezeléseken részt tudjon venni. A tolvajt azóta is keresi a rendőrség. A tatabányai rendőrkapitányság kéri, hogy aki a fényképeken látható férfit felismeri, vagy a bűncselekménnyel kapcsolatban információval rendelkezik, hívja a 107-es vagy a 112-es segélyhívó telefonszámok valamelyikét. A rendőrség lopás miatt indított eljárást. A család a rokonoktól kapott kölcsönpénzt, most ebből élnek, de azt mondták, ha nem kapják vissza a félretett pénzt, a kisfiú műtétjét el kell halasztani.